mi van? Nem vigyázzon ilyen. Nem, hopper. Hopper az ez váltóáron. Szóval akkor neveled a kis Van itt a gép. Van itt minden. Itt a gép, öreg. Aj, csodás. Szép. Szépen meg van csinálva. Állítottam a borodot egy így járnák körbe pisztolyjal. Megmerek simogatni? De most már élő csók. Nem úgy, mint neked ott. Itt a gép. De biztos, hogy karburátor van? Szerintem ebben ennyi van, amennyi. Jó. Igen. Ezt néztem én is a neten, találtam is eredeti BMW-s is, akkor csak kicsi volt. Majd az előadások itt a Gazdaházban. Ezt követően pedig a rendezvény zárásáig a vendégek által hozott és a Gépmúzeum tulajdonában lévő stabil, valamint lokomobil típusú mezőgazdasági erőgépek bemutatása, működtetése fog megtörténni a múzeumban, illetve a környező részeken. Különös figyelmet kapnak majd a különböző típusú dízelmotorok és dízeladagolók, hiszen a mai rendezvény mottója fókuszban a dízelmotor. A gépeket Tóth Ernő kertészmérnök fogja bemutatni, ő Budapestről érkezett hozzánk. Folyamatos programok is vannak, aki nem szeretne előadást hallgatni, részükre tudjuk javasolni, hogy kovács bemutatókat lehet megtekinteni itt a Gépmúzeumban, ezen kívül működő modell és makett kiállítás, interaktív foglalkozásokat, valamint a Matyó kultúra remekeiből vásárlással egybekötött kiállítást is rendeztek a szervezők. Itt természetesen hízéssel, bútorfestéssel, kerámiával lehet megismerkedni. Egész nap melegen sajtolt növényi olajok, méz és méztermékek, kenyérlángos, simalángos, aszalgyümölcs, ütős kalács, gyümölcsségű bor és árnyékomosra, termelői sajtok, rohadékoktól hogy kell? Szerintem pedig. De még ennek jönnek. Hoffer? Merre van a Matyó hímzés, gyere! Ez igazi kermes.
Megnéztük a filmjában. Benne véhalló, azért kíméljük. Ennyi még ki kell bírni neki. Mikor ér erre? Chevrolet. Mindenfélét összehordott a motorjára arra a BMW-re. Ja, Aki ott aha. a Nánásin. Nánáson, igen. Tényleg sikere van mindenit. De most előadást tart róla. A barátom szélcsomódó védelmeztem őket, óriás létemre jó gyerek vagyok, megőrülök néha, ezt mondják a spanok. Előfordul az is, hogy üvejövök hamar, gonosz külső ellenére érző szíves akar. Milyen őszebben voltam, ez felestésbe merül, kincsátokkal értelmése semmibe se terül. Jó lenne, ha vágnám, miről szól a nóta, élet az nem móka, nem is a moskolta. Átvettem és sok mindenre egy valamit tudom, tükörbe is lép.
És aki intézte izét, a kocsikat, izének hívják Tabányi Sanyinak, és az apja az a világhírű tangóharmonikás, a Tabányi Misi bácsi. És annak van 2 ilyen. Nem történik. Jaj, bocsánat, direkt volt. Ezzel nem is szabad. Ezzel ötődik. Öreg Skoda. Igen, ezt érdemesként képezték, hogy az emberi intenzív. Azt a műszerfalat nézzek benne. Minden apró részlet gyönyörűen megcsinálva. Meg lehet ennek az alját is nézni. Érdemes? Érdemes. Csak majd a lábadat, hadd térdeljék rá. Bizony érdemes. Hadd térdeljék rá, oda. Nem bírok másképp letézni. Azt a kurva jó. Most csináltam azt. Megjöttek Erikáig. Na szevasz, mondjuk. Hát holnap Kópének csinálom a kocsiját, úgyhogy én nem tudok menni. Hát de nem tudok elmenni, mert dolgom van. Megbeszéltük Kópéval, jön a támásra. Ha nézz szét, ha mész, akkor nézz szét. Majd viszek felvételt P21-esre. Most vagyok itt az EGRI találkozón. Aha. Jó, szuper. Eljöttél volna, igen. Hogy? Motorral vagyunk. Aha. Együtt vagyunk itt. Jön, erre. Nem hallod a cserengörét? Mennek itt motorok még. Figyeld, örökre! Itt vagyok, hallottad? Nem. Ez egy 4 ütemű izé. Nagyon király, nagyon zsírmotor. Majd meglátod. Na jó, akkor breki. Kösz az infót, de nem tudok elmenni. Jó legyen. Ciao.